Sziasztok! Ez az Apafőz 4. adása. A mai adásban teriyaki mézes csirkét fogunk csinálni. De még mielőtt elkezdenénk, egy technikai újdonság, bevezettünk egy mikrofont, hogy a hangminőségünk jobb legyen. Nézzük a hozzávalókat. Szójaszósz, méz, borecet, hagyma, só, gyömbér, fokhagyma, kukoricaliszt és 4 darab csirkemell. Na tehát akkor összeállítjuk a szószt. Olajjal kikenjük a tálat, amiben fogjuk sütni a húst. És utána a 4 csirkemellet apróbb darabokra elszelve beletesszük a tálba. És ráöntjük a korábban elkészített szószt. Ha ezzel megvagyunk, lefedjük és 4 órára betesszük a sütőbe, és utána fogjuk folytatni. Eltelt 4 óra, megsült a húsi, most pedig kiszedjük a húsit a tálba, és elkészítjük az öntetet. Jó omlós lett. Jó. És a levéből pedig szószt fogunk készíteni, úgyhogy azt kimerjük egy lábosban. És most jön a kedvenc részem, amiben a csirkehúsit tépett húsivá alakítjuk. Segítséget kérek Panni kislányom személyében. Gyere, kicsikém! Szóval Panni dolgozik mellettem, addig elmondom, hogy mi fog következni most. A léből, illetve a kukoricalisztből elkészítjük a teriyaki szószt. Elkészültünk a teriyaki szósszal, nincs már hátra, mint hogy összekeverjük a tépett húsival. És elkészült a köret, mint hogy elkészítjük a tálat hozzá. És kész is vagyunk. Iratkozzatok fel! Na álljatok ide mellém is, mondjuk el rendesen. Állj ide, Emma! Oda néz mindenki a kamerába. Oda. És ha tetszett a videó, akkor iratkozzatok föl az Apafőz csatornájára. Nem mondjátok valamit? Na, 1, 2, 3. Iratkozzatok! Emma, figyelj! Ha tetszett a videó, Akkor iratkozzatok fel az Apafőz csatornára. költözni a tűzhelyre, és a megmaradt léből és a kukoricalisztből megcsináljuk a teriyaki szószt. Miközben Pannika itt dolgozik mellettem a tépett húsin, addig elmondom, hogy mi fog most következni. Átköltözünk a tűzhelyre, és a léből, illetve a kukoricalisztből elkészítjük a teriyaki szószt. Elkészítjük a teriyaki szószt.